Vonalban pedig Juhász Veronika, a Kétfarkú Kutyapárt alelnöke, a második kerületi önkormányzat képviselője, illetve az Egyetlen Értelmes Népfőiskola igazgatója. Jó reggelt kívánok, Veronika! Jó reggelt kívánok! Mi a megmosolyogtató? Nem jól mondtam valamelyik titulust, mert ezt annyira könnyen el tudom rontani. Jó, hát nem, hanem így visszahallani, ez így nagyon megtisztelő volt. Nem rajta múlott, de nagyon örülök, hogy beszélgetünk, hiszen már tegnap belekezdtünk egy beszélgetésbe, és egyik kérdés és egyik gondolat jött a másika után, és én gyorsan csináltam egy közvéleménykutatást a barátaim között, kiderült, hogy a népfőiskoláról valamiért még nem sokan hallottak, úgyhogy most itt van a lehetőség, hogy sokaknak szóljunk és elmondjuk, hogy mi ez a népfőiskola. Az én figyelmemet azt keltette föl, hogy rendkívül jó, rendkívül érdekes, olyan tartalmakat közvetít, olyan értékeket próbál átadni, amik engem legalábbis érdekelnek, hogy egyet kiemeljek, hogyan segítsünk, hogyan tudunk értelmesen segíteni másoknak. De kezdjük a legelején, szóval mi ez a népfőiskola? Hát a népfőiskola az alapvetően a Kutyapártnak így az ingyenes oktatási programja. Az alapgondolat az szerintem, most én vagyok az igazgató, és haza beszélek, de szerintem is nagyon vonzó egyébként, mert az egyik alappillére az az, hogy ezek tényleg ingyenes oktatások, tehát nem kérünk pénzt a belépőért, és nem is adunk gázsira pénzt. És a belépés is egy olyan dolog, hogy bárki igazából, szinte bárki adhat elő. Tehát arra szeretnénk ösztönözni az embereket, hogy így egymással foglalkozzanak. De nincs egy szűrő azért, hogy a színvonalat megtartani? Elmondom, mert hogy több lába van a dolognak, tehát hogy egyrészt nekünk nagyon fontos az, hogy bárki, aki úgy érzi, hogy őt érdekli egy téma, mondjuk nagyon sokat foglalkozik vele, akár egy teljesen fanatikus hobbi szinten, akár szakmai szinten, tehát tényleg itt vagyunk több millióan ebben az országban, és biztos, hogy mindenki ért valamihez, és mi ennek egy platformot, egy terepet szeretnénk adni, hogy ezt meg is tudjuk osztani egymással. És a másik pedig, igen, hogy egyrészt szeretnénk megjeleníteni azokat az értékrendbeli témákat, ami a Kutyapártnak a tevékenységéhez kötődik. Így nyilván előkerülnek szociális témák, környezetvédelmi témák, előkerülnek olyan dolgok, amik helyben valamilyen kisközösséget közvetlenül érintik, és egy másik rovatban pedig, ami nekem mondjuk egy nagyon fontos téma volt, az, hogy a civilség és a politika határmesdjéjét valahogyan térképezzük fel. Ugye mondjuk a civil aktivizmus, vagy a civil érdekérvényesítésnek a törekvései, a működése, azok a tevékenységek, amit mondjuk ilyen civil szervezetek szoktak már évtizedek óta Magyarországon is végezni, az eléggé hasonlít ahhoz, amit mondjuk egy politikai párttól lehet várni, és mégis van egy ilyen elég erős óckodás a kétfajta formációk között, vagy várja is mondjuk a civilség a politikától azt, hogy képviselje az érdekeit, de ugyanakkor elég hamar belefutunk abba, hogy jó, de azért így összepártozni nem akarjuk magunkat, és szerintem ez lehet, hogy részben egy ilyen mesterségesen gerjesztett ellentét, ami igazából a legerősebb szereplőnek, tehát a hatalomnak tesz inkább jót, mint mondjuk nekünk, akik benne vagyunk, és alulról szerveznénk a társadalmat, és ez a népfőiskola, ez mondjuk egyike azoknak a platformoknak, amin keresztül az egymás irányába tanúsított érdeklődés révén alulról tudjuk szervezni a társadalmat. Hadd kérdezek valamit, mert igen, tegnap is itt egy pillanatra megakadtunk, nem zsákutca, hanem csak, hogy itt fennakadtunk, hogy beszéljünk erről, hogy gondolkodtam, lehet, hogy a civilségnek úgy általában az lenne, vagy az egyik elképzelése, hogy valahogy a háttérben maradni, míg a politikának mindig legalábbis úgy tűnik nekem, egyáltalán nem politizálok, de mégis az ember retinájában mindenébe állandóan bele nyomakszik mondjuk a politika. Míg a civilség meg nem, miközben csinálja a dolgát, tehát hogy nem lehet ez egy ilyen releváns különbség a kettő között? Na, két dolog. Egyrészt tök jó belefutottunk abba, hogy a Kétfarkú Népfőiskola civilség és politika rovatában, mint hogyha most egy ilyen beszélgetésen ülnénk, és pont ezt a témát feszegetnénk, tök jó, akár le is adhatnánk a népfőiskolán egyből. Hogy azt mondod, hogy te egyáltalán nem politizálsz, na ez az alapgondolat, amit szerintem mi így rögtön kihívnánk, hogy
És felakasztanátok, vagy? Hogy? És felakasztanátok, vagy mi? Igen, tehát, hogy kihívnak. Kerestem egy magyar szót arra, hogy challenge-elnénk, és ez a kihívja a gondolatot, ez itt a lehet, hogy nem a jó szó. Szóval, hogy szerintem mindenki politizál, és én ösztönöznék mindenkit arra, hogy állampolgárként politizáljon. Az, hogy ennek a szónak a jelentése az így terhelté vált, az valamilyen fajta pártformációknak az önös érdekből történő machinációival lett egyenértékű a jelentésében, az szerintem sem nem a civil állampolgároknak önmagában a hibája, sem nem feltétlenül valamelyik pártnak a hibája, mert én például nem szeretném ezzel azonosítani, ezzel a fajta működéssel a mi pártunkat. Van egy olyan törekvés, hogy közelebb hozzuk a közélettel való foglalkozást az emberekhez, mert én szerintem legitimációt is akár egy önkormányzat, akár egy párt, akár egy országvezetés csak így tud szerezni, hogy olyan állampolgárok vannak az országban, akik felvilágosultan, érdeklődéssel, a saját értéküket hozzáadva működnek. Ezt szerintem felülről nem lehet megoldani. Egyébként... És ilyen tekintetben én azt gondolnám, hogy te is valószínűleg politizálsz igazából. Nyilván, hogyha a definíciókban meg tudunk állapodni, akkor tudjuk ezt eldönteni, és tényleg többféle dolgot jelent most az, hogy politizálás, és el tudom képzelni, hogy valamilyen értelmében azt mondanád, hogy hát te ezt nem, és ezt meg is értem. Meg úgy belátom, hogy nem értek mindenhez, tehát, hogy pont ma reggel, ha megengeded, akkor például azt haddoztam meg, jöttem a rádióba, és a Liszt Ferenc téren egy pillanatra elidőztem, fényképezgettem az égboltot, meg minden olyan szép volt, és egy másik állampolgár szintén fényképezgetett, kutyás, mondom is neki, milyen érdekes, hogy mind a kettőnket megihletett ez a ezek a fényviszonyok, és akkor mondja, hogy csak azért fényképezget itt, mert ő bizony fel fogja jelenteni a polgármestert. Kérdem aztán meg miért. Mondta, hogy azért, mert hogy az a mániája, hogy mindenhova virágládákat rak le, és már pedig hogyha itt ég egy ház, akkor ide nem tud bejönni se a tűzoltó, se a mentő. Mondtam neki, hogy szerintem egy perc alatt elflexelik ott azt az egyik ezt az oszlopot, és majd behajt, akkor hát mondta, hogy ez skandalum, mert az már mekkora időveszteség, meg minden, és hogy arról beszélgettünk, hogy lehet ezt értelmesen kezelni, hogy az autósok, a biciklisek, a gyalogosok, és mondtam, hogy én autózom, de azért ezt belátom, hogy a saját benzingőzömbe én magam is belefulladok, tehát nem tudom, hogy pontosan hogy jó, de hát próbálkozzunk, hát igyekezzünk. Szóval és akkor ennek az egésznek az a vége, hogy hát nem mindenki ért mindenhez, tehát hogy én például ebben a kérdésben már tehát hogy vannak kérdéseim, meg valamit gondolok, de hát azt be tudom látni, hogy nem értek hozzá, itt pedig az a baj, hogy mindenki mindenhez ért. Hát igen, szóval én szerintem meg kell azért különböztetni egy ilyen folyamatnak, ami mondjuk elvezet egy döntésig, hogy mondjuk ott lesz a virágláda, nem lesz ott, itt lesz, amott lesz, mit tudom én. Tehát, hogy ennek a folyamatnak azért vannak lépései, és szerintem az, hogy a folyamatban egy több éves egyetemi tanulmánnyal alátámasztott szakértelem hol jön be, és hogyan csapódik le, az egy eléggé konkrét kérdés, amit jó föltenni, meg az, hogy az leges-legelső felvetése ennek a témának, az milyen emberekkel, kikkel, és hogyan történik meg. És én szerintem itt van az, hogy mondjuk a döntés előkészítési folyamatban jelenleg túlságosan kevéssé vonódnak be, most nem akarom itt a felelősség keresése felől feltétlenül megközelíteni, de a lényeg az, hogy a döntés előkészítés legelső lépésénél szerintem nem szokásos manapság Magyarországon, hogy a legközvetlenebb érintetti szinten legyen jelen mindenki. Tehát az, hogy most ti például egymással beszéltetek erről, az szerintem egy nagyon jó indító lépés, mert ti, akik ott éltek, vagy használjátok azt a területet, vagy mint közvetlenül ott lakó, vagy mint átjáró, ez a ti érintettségetek, ami mentén ez a beszélgetés elindult. Az, hogy aztán utána a tűzoltóság, a szabályozásnak az illetékességei, mit lehet még urbanisztikai szempontból úgy, hogy mindenkinek jó legyen szakértelem, szintén bejöjjön, az mind nagyon jó dolog, csak hogy szerintem nem kell elbagatellizálni egyrészt az érintettséget, tehát az ebből jövő impulzusokat, másrészt nem kell túlértékelni a szakértői uralmat. Egyébként az is nagyon gyakran előfordul, hogy mondjuk 3 szakértő 8 félét mond. És akkor mit csinálsz? Hát igen. hogy én szerintem
ez a dialektika, vagy ez a, nem mondjak ilyen szavakat már, vagy ez a megbeszélése. Én például nagyon fanatikusa lettem a közösségi gyűléseknek a módszertanának, nem tudom, ismered-e? Hát közvetlenül nem, igen, de hallgatom. Hát ugye ez pont erről szól, hogy úgy, például Budapest a fővárosban is volt már 2 alkalommal egy adott témára megszervezve, azt mondom, az egyik a levegőminőség volt, hogy pont ez történik, hogy lehetőleg reprezentatívan leképezve az adott település lakosságát, összehívnak embereket egy gyűlésre, ahol szakértők is jelen vannak, aztán később döntéshozatalban résztvevő szereplők is, tehát mondjuk önkormányzati szintről, de hogy előtte végigmennek egy hosszú tanácskozási folyamaton, és itt a tanácskozáson van a hangsúly, mert a tanácskozásban bárki, aki valamilyen szinten érintett, vagy gondolata, ötlete, véleménye van, az ott megnyilvánul, de keretezve vannak ezek a mérlegelő tanácskozások, tehát nem az van, hogy mondjuk most mondom az egyik legrosszabb beidegződést, a lakógyűlést, hogy oda berobbanunk egy lakógyűlésre, és kb. Ugyanazokat a viselkedési rutinokat lejátszuk újra meg újra, amihez hozzászoktunk, hanem jelen vannak facilitátorok, akik keretezik ezeket a mérlegelő megbeszéléseket, és ez már önmagában annyit segít a jó menetben tartásának mind a konfliktusoknak, mind az építő dialógusoknak, hogy egy olyan élménnyel mennek el az emberek erről a tanácskozásra, hogy egyrészt tanultak valamit, meghallották a másiknak a véleményét, helyzetét, reflektálni volt nekik szabad erre, és javarészt úgy mennek haza, hogyha nem is mindenkivel ért egyet, de azzal az élménnyel, hogy sikerült egymással érdemben beszélni. A facilitátoroknak az lenne a szerepük, hogy lekeverik azt, amikor valaki értelmetlenül beszél, mert azt mondtad, hogy egy ilyen lakógyűlés, és hogy ez persze megint csak nagyon rossz áthallásos, tehát egy lakógyűlés, de hát egy csapat, tehát mindig az a leghangosabb, vagy hát általában az a leghangosabb, és a legmarkánsabb véleménye annak van, és azt szeretné azt mindenkin átütni, akiben elég agresszió van, aki elég buta ahhoz, hogy az összes többit lenyomja, szóval valahogy én értem, amit mondasz, csak az egy picikét olyan idealizált, nem? Nem lehet? Én szerintem ahhoz képest idealizált, ami a mai megszokásunk. Van egy megszokásunk, amit szintén le lehetne szerintem követni, nem tudom, akkor mondjuk kérjünk szociológus szakemberek, meg közösségfejlesztőktől segítséget ebben, meg történészektől, le lehetne követni, hogy itt és most miért ezek a beidegződéseink, hogyan alakult ez ki, de szerintem ennél még fontosabb az, hogy ha megtaláljuk ennek a mozgatórugóit, a negatív mozgatórugóit is, akkor el tudunk képzelni egy másik fajta egymással viselkedést, és szerintem a közösségi gyűlések az pont egy jó példa erre, hogyha ez viszont keretezve van, és nem a lekeverés itt a lényeg leginkább a facilitátornál, hanem ahogy a nevében is benne van, a folyamatnak a segítése. Tehát az, hogy azzal az élménnyel tudsz hazamenni egy ilyen random összerakott gyűlésről, hogy meghallottad a másikat, tehát eljutott hozzád az ő gondolata, mert hogy halljuk, hogy a másik mond valamit, meg kiabál, meg neki biztos az a véleménye, és majd megint ugyanezt fogja mondani, és akkor az azt jelenti, hogy olyan blokkokat raksz a füledre, hogy már be sem megy az üzenet. A facilitátor ebben segít, hogy ahogy mondtad, ne csak hogy bemenjen, és ne csak az agresszív szereplő, hanem figyeljünk arra, hogy aki már régóta nem szólalt meg, akkor őt külön felkérjük arra, hogy na, mondjad nyugodtan, vagy tehát egy támogató légkört, ezt magunktól nem biztos, hogy csoportként előállítjuk, mert ugye az az induló állapot, hogy nem tanulunk meg csoportlényként Ez sajnálatos, mert ezt az iskolában, óvodában lehetne erre a nagyobb hangsúlyt fektetni. Jó, most elmehetünk azokba a távlatokba, hogy ez a hatalmi politizálásnak miért nem érdekel, de amúgy csak egyszerűen lehet, hogy nem analizáltuk, hogy ez használna meg, mik ennek az elemei, és hogyan lehetne beépíteni az oktatásban, meg a mindennapi életünkbe. Valószínűleg a kettő egyszerre van jelen, de hogy tehát az, hogy idealizált valami, az azt is jelenteti, hogy te tudsz vizionálni,
egy jobb állapotot annál, mint ami most van. És hogyha ennek az elemeit föl tudod építeni, hogy hogyan lehetne odáig eljutni, akkor meg szerintem hasznosan töltöd el az idődet. Tehát, hogy szerintem így is lehet az utópiákhoz viszonyulni. De most már tényleg mindenről beszélünk, csak a népfőiskoláról. Parancsolj, figyelek, milyen témák vannak, milyen gyakran, hol, merre? Na, hogy egyrészt van a Kétfarkú Kutya Népfőiskola Facebook oldal, az most így a fő csatornánk egyébként. A Facebook az nem annyira alkalmas arra, hogy ilyen folyamat lekövetés szerűen jól lehessen kapcsolódni hozzánk, úgyhogy építgetjük a weboldalát is ennek a projektnek, de alapvetően ott azt látjátok, vagy látják, akik érdeklődnek, hogy vannak online előadásaink, beszélgetéseink, meg vannak offline helyszínen tartott beszélgetéseink is, és így nagyjából 4 rovat köré szerveződnek a beszélgetések. Így az elején már említettem ezt, hogy a civilség és politika, az például nekem így nagyon szívügyem, hogy ezeknek a vitáknak, meg amit most így jobban kifejtettünk épp az előbb, ennek teret adjunk ennek a témának. Pont hétfőn lesz egyébként számodra ismerős szereplő is, a Péter Fiszeri, meg a Gutyár Zsuzsanna jönnek el a helyi nyilvánosságról, meg a szokáspatriotizmus pszichológiájáról beszélgetni, mert a részvételiséggel kapcsolatos sorozat is fut most a Népfőiskolán. Aztán van a Helyben vagyunk, ahol meg jellemzően vidéki helyszíneken, Zalaegerszegen és Miskolcon most leginkább tartunk előadásokat, vagy beszélgetéseket. Aztán van egy rovat, ahol ugye a kutyapártnak ugye a tevékenységei, tehát a környezetvédelem, szociális ügyek, street art, minden, amilyen a város tervezéssel kapcsolatos dolog lehet, stb. Sorakoznak fel, a watchdog tevékenységünk, és emellett van az Agóra, az Így oktattok ti, az jellemzően az a rovat, ahol, hogyha bárki azt mondja, hogy figyelj, nekem van egy, nem tudom, buddhizmusról szóló blogom, és szeretnék előadni arról, hogy én hogyan látom a buddhista oktatást jónak, és miért, és mit adnék mindenképpen át ebből az embereknek, akkor ő ott kap erre teret. Mennyi egy előadás ideje? Változó, de most így viszonylag inkább ilyen hosszabb előadások vannak, tehát ez nem ez a TED jellegű műfaj, hanem mondjuk, nem tudom, 1 óra, 1,5 óra. Ez az elvárás? Tehát valaki, aki jelentkezni szeretne, téged megkeres egy témával, tegyük föl én állatvédelemmel, akkor azt mondod, hogy adjak egy vázlatot be, körülbelül készüljek fel 45, ezek szerint 60 perces előadásra, és akkor ti beharangozzátok a témát, és megnézzük, hogy van-e 4 embernél több, akit ez érdekel, és akkor zöld út? Vagy ne? Hát majdnem. Igazából nem kötelező egyetlen egy órás lenni, vagy ilyesmi, azt mindig meg szoktam beszélni külön az előadóval, hogy ő a saját elképzelése szerint mit tartana megfelelőnek a témához. Mondjuk, hogy legalább 1 órát töltsünk ki, az azért szokott jó lenni, mert akkor van idő ugye a kérdésekre is. És igen, akkor van egy ilyen jó kis arculat, most kitaláltuk ezt az ilyen táblás formát, tehát engem így az utolsó szögig így végig tervezem ezeket a dolgokat, és azért vagyok ebben ennyire benne, hogy mi hogyan készül így a boszorkánykonyhában. Szóval, hogy akkor ementén meg ezzel csinálunk ennek egy Facebook eseményt, akkor azt ugye hirdetjük mindenféle releváns csoportokban, akiket érdekelhet ez a téma, és lehet rá regisztrálni, akkor ugye vissza tudok jelezni az embereknek, hogy na hellóztok, itt tudtok belépni majd az előadásra, vagy várunk titeket szeretettel, tudod, ilyen szervezői dolgok, és akkor igen, akkor elő tudod adni, vagy hogyha ez egy játékos forma, mint mondjuk a Kenderről volt szó például, és akkor ott volt egy ilyen kis önellenőrző játék a végén, tehát mindenki így megadhatja, hogy ő milyen formában. Olyat is lehet, hogy felveszed videóra, és akkor mondjuk egy pár perces videósorozatban adjuk le a Népfőiskola Facebook oldalán, szóval sokféle módon lehet. Kültéri helyszínen is tartunk, mondjuk egy parkban például ez egy tök jó dolog, hogy ott összeülünk, nem tudom, egy esélyegyenlőségi pikniket tartani, és akkor oda hívjuk meg az előadókat. Az például mennyire, vagy az hogy, tehát az mennyire elvárás, hogy valamilyen formában szórakoztató vagy vicces legyen? Pont az előbb mondtad a Kender, szóval kifejezetten rámentem, hogy mi volt ez, hogy mit tud Kende erről? Szóval, hogy már tehát mennyire kell kötelező jelleggel viccesnek lenni, vagy ezt te adod majd meg, ezt a savát, borsát? Kötelező, most nem tudom, mi lenne a jobb válasz.
egyrészt az, hogy igen, ez egy ilyen fentről jövő direktíva, aminek meg kell felelni, okay. Másrészt pedig, hogy azt is mondhatnám, hogy én adom a savát barsát, mert akkor meg én nézek ki szimpatikusan, meg okosan tőle. Hát ez így mindig közösen, tehát, hogy például a MeToo Scannerről, ez kifejezetten az előadónak volt így a rendje, vagy nem is tudom, és akkor ezt így megtartottuk. Én például mondtam, hogy legyen az, hogy Love Me Candor, majd lehet, hogy az is lesz. Na mindegy, szóval, hogy az annyiból tök jó, hogy ezzel lehet így játszani. Tehát tényleg a népfőiskola, így a kutyapártban így szabad teret kap mindenki, aki szeretné a kreativitását így kiélni, és akkor kapsz egy ilyen játszóteret hozzám, de ráadásul még valami hasznos társadalmi hozadékát is tudod eredményezni ezzel. Egyébként isteni, de van olyan, hogy megkeresett már valaki olyan témával, hogy azt mondtad, hogy hú, ezt ne. Nem azért, mert forró, hanem mert tök hülyeség, mondjuk. Jó kérdés, szerintem biztos, hogy az évek során előfordult ilyesmi, azért már több mint 3-4 éve fut ez a dolog, csak most újra húztuk az egészet a január óta, és akkor lett egy ilyen külön új stratégia, meg arcolat, meg koncepció, meg minden. Gondolkodom. Az a helyzet, hogy igazából annyiból nem annyira feltűnő ez a probléma, vagy nem problémaként jelenik meg leginkább, hogy önmagában az egymással foglalkozás, az egymás véleményeinek a megfogalmazása, ütköztetése, kihangosítása, és hogy ebből így egy érdeklődő közösségen belül mi történik, az is maga a cél, meg a produktum. Tehát, hogyha például valaki olyan dologgal hozakodik elő, ami mondjuk ilyen tabu téma lenne, vagy nagyon megosztó, akkor pont ott az a kihívás, hogy hogyan tudjuk ezt olyan keretben prezentálni, meg egymással megbeszélni, hogy érvényesülni tudjon mindenkinek a véleménye, de ne arra menjen, hogy ha nem fogadod te el azt, hogy ez így van, akkor te egy szararc vagy ilyesmi. Tehát, hogy pont ezt tanuljuk ebből, hogy hogyan ütköztessünk egymással véleményeket. De most az utóbbi időszakban leginkább nem erről szóltak az előadások, meg a beszélgetések. Én örülnék annak, hogyha mondjuk ez is egy hangsúlyosabb profilja tudna majd lenni, és ez célom is egyébként, és akkor ezt módszertanilag támogatnánk meg úgy, mint ahogyan például meséltem ezekről a közösségi gyűlésekről, hogy hogyan jó egy ilyet keretezni, mert akkor meg nem is annyira a téma az, ami a fókuszban van, hanem azt tudatosul az emberekben, hogy hogyan viselkedtünk egymással, és azt visszük haza. Hú, és szóval mi az, ami téged motivál úgy különben? Tehát ez azért rendkívül melós, minden alkalomra ott lenni, a témában valami, hát nem is jártasnak lenni, de tehát mellé állni, vagy helyt adni neki, nem feltétlenül mellé állni, de hogy helyt adni neki. Mi motivál téged? Mi az, amit így vizionálsz? Mekkora közösséget vagy tudsz megváltoztatni? Vagy tehát, hogy jobb útra téríteni, ha egyáltalán. Hát ezek jó kérdések. Igazából az ilyen nagyon nyers válaszom, mert hogy engem kérdezel, igazából igen. Az, hogy nem tudom megmondani pontosan, hogy mi az, ami fűt engem ebben, de valami így baromira fűt, tehát nem tudom nem csinálni ezt a dolgot, ez az alapkiindulás. Aztán, hogyha így analizálgatom magamban, meg ebben az egész projektben, meg a kutyapártban, hogy ezeket miért csináljuk, az biztos, hogy az első dolog, ami feltűnik, hogy hát nem a közvetlen megtérülés véget, mert hogy sem politikai népszerűség szempontjából, sem a pálforduló embereknek a beözönlése és a bejelentkezés, hogy megtértem, tehát hogy nem ez az, ami történik. Jó, most nyilván ezt most kicsit így még kiforgattam önmagával ezt a dolgot, de hogy egyrészt az engem biztos, hogy motivál, hogyha kapcsolódásokat lehet létrehozni. Hogyha összefüggések vannak a dolgok között a világban, mert hogy vannak, meg kölcsönösségi viszonyok az emberek között, és hogyha erre rá tudunk világítani, és ennek úgy tudunk teret adni, hogy ezt maguk az emberek is megtapasztalják, akkor igazából nekem onnan nagyjából mindegy, hogy ez milyen tempóban, meg milyen módon igazolódik vissza. Amellett, hogy valahol meg persze több frusztráló, amúgy is valószínűleg én ilyen türelmetlenebb alkat vagyok, de annyiból több frusztráló, hogy igen, én is szeretném így sokkal jobban kézzelfoghatóan érezni ennek a hatását, de próbálok abban továbbra is bízni, hogy minél
inkább hozzászoknak az emberek, hogy van egy ilyen platform, van ez a törekvés, ő ennek része tud lenni, ő tényleg hozzá tud adni, bármennyire picit is. Tehát, hogyha 10 ülünk össze, vagy hogyha 50-en ülünk össze a változó érdeklődés mentén, akkor is ennek ez a hatás ez így elindul, és ez így dolgozik. Én ebben nagyon bízok. És azt hiszem, hogy ez pont, hát ez egy ilyen antipolitikusi, vagy antipolitikai hozzáállás, hogy nem azt nézem meg, hogy tehát nem egy ilyen target, egy ilyen marketing hozzáállás, hogy na mi az, ami most kell a népnek, és akkor én arra hogyan tudok olyan terméket gyártani, ami majd fogyasztható lesz, és ami majd jól fogy, hanem pont fordítva, hogy vannak ilyen mechanizmusok, meg értékek így elszórogatva az emberekben, és ezt hogyan lehetne belülről kihangosítani. És mi az, amikor látod, hogy sikeres vagy? Tehát, hogy mi az, ami erőt ad így napi szinten csinálni ezt? Vagy eredményes, sikeres, mindegy. Hát én mondjuk annak pár dolog, de mondjuk ez így lehet, hogy csak szervezői fejjel értelmezhető, a külső szemlélőnek nem tudom mennyire, de hogy én például annak nagyon örülök, hogy abban most nagyon nagy energiát fektettem az elmúlt 3 hónapban, hogy bővüljön a szervezői csapat. Még eléggé én viszem a hátamon azért az egész projektet, de akkor is vannak emberek, akik becsatlakoztak a passzivisták közül, hogy ők bizony nem csak az előadást megtartani, de szervezni is szeretnének. Úgyhogy most már van olyan, hogy mondjuk nem én moderálok egy előadást, hanem nem tudom, Passzicsek János az egyik szervezőtársam, vagy hogy a miskolci csapat most úgy rápörgött, hogy még döcögősen ugyan, de havonta legalább egy előadást ők már ott így megszerveznek. Tehát, hogy ez például engem tökre motivál, hogy amikor bővülni tud egy ilyen csapat, és egyre inkább azt látom, hogy magáévá teszik ezt a projektet, én azt szeretném látni, igen, hogy minél inkább úgy érezzék a csatlakozó emberek, hogy ez az ő projektjük. És ez a folyamat, ez nekem így örömet okoz. Aztán az is, amikor konkrét visszajelzések jönnek mondjuk előadáslátogatóktól, hogy nem tudom, kérik mondjuk a felvételt, mert hogy szívesen megosztanák valakikkel. Én eleve a regisztrációs űrlapunkon betettem egy olyan kérést, hogy mondja el, hogy ő mit gondol, mire tudná használni majd a megszerzett tudást, vagy a hallott, nem tudom, véleményeket, és igazából annyiból nekem nagyjából mindegy, hogy konkrétan ő aztán azt meg is csinálja-e, hogy mondjuk tart egy másik ilyen szervezett eseményt, vagy nem, de hogy elgondolkodik azon, hogy ja tényleg, lehet, hogy itt majd hallok olyan dolgokat, amiket érdemes mondjuk elmondani még valaki másnak. És akkor ezt így leírja, hogy igen, majd a családommal beszélgetek róla. Szóval ez is szerintem egyrészt egy ilyen bizalmi dolog is, másrészt meg rávilágít minket arra, hogy itt most kapni fogok egy lehetőséget, jön valaki, aki ugyanúgy állampolgártársam, mint én, aki azt mondta, hogy a mentálhigiénész szakemberi tudását most ingyen megosztja velünk, és én bármit kérdezhetek tőle, és ezt az információt tovább is adhatom. Ami nem biztos, hogy napi szinten motivál, mert mondom, ez is olyan dolog, amiben így hinni kell, és bízni kell, hogy ez így alakul, de amikor belegondolok, akkor az mindenképpen motivál, hogy én nagyon-nagyon szeretnék olyan rendszereket építeni Magyarországon, ahol arra törekszünk, hogy az információt minél inkább megosszuk egymással, és ne elzárjuk egymástól. És azt látom, hogy például mondjuk akár a kapitalista társadalmi berendezkedésünk, akár ezek a politikai hagyományok, amikről beszéltünk az elején, ezek inkább az információ elzárására és a versenyelvre alakulnak, épülnek, és minél inkább titokban tudok tartani bizonyos dolgokat, nekem abból származik mondjuk versenyelőnyöm. Szerintem közösségi, közhasznúsági szempontból ez a legdestruktívabb dolog, amit valaki valaha csinálhat. És szerintem meg is van már ennek a böjtje, és én ellensúlyozni szeretném ezeket a folyamatokat. Most ezek annyira távlati célok, hogy lehet, hogy egy ilyen kis aranyos kétfarkú kutya népfőiskolával nem tudom így rögtön ezt kivitelezni. De várjál, de kezdjünk neki. Kezdjünk neki. Mi a következő? Tehát, hogy legyen az, hogy most akkor meghívod az embereket a következő előadásra, az mikor van, és miről szól? Ez pont az, amit említettem hétfőn, a nyitott műhelyben, ez a Déli pályaudvar környékén van, a Rágy György utca 4-ben.
nagyon örülök, hogy ott így mindig szívesen látnak minket. Egyébként ez ilyen kulturális inkubátor műhely, és a részvételiség részvéten című sorozatnak lesz most a második része. Közösségfejlesztők jönnek el, mondtam az előbb a témát, a lokálpatriotizmus pszichológiájáról kutat Gutyás Zsuzsa, és az ő kutatásáról fog mesélni, Péter Fiferi pedig a helyi nyilvánosságról. Ő ugye azért már egy etablált közösségfejlesztő, úgyhogy sok évtizedes munkára tekint vissza, és akkor erről fog velünk megosztani dolgokat. Egyébként meg azt az egyet hadd mondjam el, hogy az nekem szintén egy ilyen motivációs faktor is egyébként, hogy azt látom, hogy egyre többen mondanak könnyen igent arra, hogy a Kétfarkú Kutya Népfőiskolán előadjanak, bár ott van az elején, hogy Kétfarkú Kutya, tehát rögtön tudni, hogy ez egy párt, jaj, pedig semmilyen toborzásról, vagy nem tudom, párttagsági párttagkönyvet nem kell bemutatni ahhoz, hogy te jöhessél, vagy ilyesmi, vagy hogy nézhessed. És önmagában az, hogy te helyszínt találjál egy ilyen dolognak, azért ez nem volt magától értetődő. Tehát például nekem egy nagy fájdalom, hogy a második kerületben, ahol ugye önkormányzati képviselő vagyok, ott, tehát például az, hogy én a kutyapártos népfőiskolával itt egy helyszínre bemenjek, ami mondjuk az önkormányzathoz köthető, akár mondjuk a művelési házunk, vagy valami ilyen épület, vagy intézmény, az nem magától értetődő, de még egyelőre odáig se jutottunk el, hogy ebben az etikai határvonalakat közösen valahogyan meghúzzuk. Tehát van ott is ez az ilyen óckodás, hogy jó, de akkor egy pártnak miért adjunk teret, akkor mindegyik pártnak teret kéne adni, ugyanakkor maga a tartalma ennek a dolognak, ez annyira civil, hogy ennél civilebben nem is lehet szerintem, tehát azt csinálom pártként, ami a dolgom lenne, hogy teret adok, eszközöket adok az embereknek az önszerveződésre, meg a gondolataik megosztására. Tudom, hogy nagyon veszélyes, de hogy ez van. Viszont azt sem mondjuk, hogy ezt nem lehet. Tehát én azt mondanám, hogy akkor minden párt csináljon ilyen hasznos projekteket, és akkor minden párt jöhessen. Igen. És önmagában meg ez is tök érdekes, hogy most hol tartunk ebben a diskurzusban a párt és civilség viszonya. Hát én abban bízom, hogy egy picikét most hozzátettünk, vagy hozzá tudtunk tenni ehhez az egészhez, és hogy hát még többen mennek el majd a következő előadásra. És nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Tényleg nagyon-nagyon drukkolok, és bízom benne, hogy majd személyesen is fogunk találkozni veled a Népfőiskolán, az egyetlen értelmes népfőiskolán. Igen, a minden kutyás egyeteme, és akkor hozzad te is a kutyás témámat. 20 percben vagy 1 órában, ahogyan szeretnéd. Nagyon édes vagy, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk ma reggel. Juhász Veronikát hallották, az egyetlen értelmes népfőiskola, a Kétfarkú Kutya népfőiskola alapítóját.